Szervusz, doktor úr! Egy új akciót hoztam, egy új termékünk jött ki, a Moxibiot, ugye az Avelox generikum. Meg tudjuk esetleg nézni, hogy a gépben, hogy az Aveloxnak milyen fogyása volt? Nem igazán van fogyása az Aveloxnak, se nem kell már szerintem Moxibiot, mert az Avelox se fogy. Konkrétan nem volt fogyása az 5 szemesnek. Valami volt a 7 szemesből. Ez érdekes, és egyébként valóban egy recept érkezett a termékről, tehát az Aveloxról? Hát ezt nem tudom, hogy hány recept érkezett. Hát ugye biztos... Nem volt mindig készletem, drága. Igen, biztos vagyok benne egyébként, hogy... Tartottuk készletem mindig. Biztos vagyok benne, hogy több beteg is bejött ugye az Avelox receptekkel, de ugye a drága ára miatt ugye nem váltották ki, vagy ugye, hogyha nem volt készleten, akkor ugye tovább mentek a patikából, és most egy sokkal kedvezőbb áru Moxibiottal jöttünk be, és ugye most egy Moxibiot árából, és egy Avelox árából az egész Moxibiot palettát készleten tudjuk tartani. Tehát láthatod te is, hogy milyen kedvező, és így 30% engedményt adunk belőle. Jó, hát igen, akkor ezt célszerű lesz megpróbálni, hát kérek szépen mindenből egyet. Jó, rendező? Egyet? Biztos? Hát 15-öt, jó? Jó, rendben. Örülök, hogy te sose voltál erőszakos. Köszönöm szépen.